Krisztiék Kecskeméten élnek, de ide a fővárosba járnak fel, hogy egy 3 lépcsős babagondozó tanfolyamot hallgassanak végig. Sokan jönnek úgy, hogy ők már utána néztek az interneten, 1000 könyvet átolvastak, és hogy mi újat tudunk mi még nekik mondani. Hát a legújabb az tényleg, hogy itt ki is próbálhatják. Kriszti a többi kismamával együtt most a szoptatáshoz kap jól hasznosítható tanácsokat Kollár Tíme a gyermekorvostól. De a szoptatás fontosságán túl igazán hasznos trükköket is láthatnak a kismamák. És az is kiderül, hogy egy éhes csecsemő milyen erős vákuumot képezve küzd meg az anyatejért. Hogy ne okozzon sérülést az, ahogy kihúzzátok a ciciteket a szájából, azt tudjátok csinálni, hogy a kis ujjatokat beakasztjátok ide a szájzugba, és egy picit meghúzzátok neki finoman. Ennek az lesz a hatás, hogy szétnyílik itt a szájzugnál, lesz egy kis nyílás, bemegy a levegő, és ő nem tud vákuumot csinálni, nem tudja szívni. Úgy tűnik, van is mit jegyzetelni, hisz az apró mozdulatok és az egyszerű ok-okozati összefüggések felismerésével már is könnyebbé tehető az anyaság korai időszaka. Kriszti és Laci végzett. A párórás tanfolyam után talán még bátrabban várják a családalapítás újabb kihívásai. A filmekben látható idillikus családkép a való életben sokszor egészen másképp néz ki. Ahhoz, hogy az egészséges és boldog családkép ne álom maradjon, tenni kell. A teljes szülői élmény programja élményszerzésen keresztül tanítja meg, hogyan kell felkészülni a legifjabb családtag érkezésére. Ebben segít nekünk Gál Péter és Gál Péterné, a tanfolyam vezetői. Jó napot kívánok! Már nem kapsz levegőt, már érzed, hogy azért ez mennyire nehéz. Mert hogy van súlya? Ebben van súly, ugye? Igen. 11 kiló körülbelül, tehát ez is teljesen reálisan próbálja bemutatni a terhességnek az utolsó szakaszát. És már érzem, hogy úgy tudod, egy picit úgy hátra kell dőlni, hogy a súlypont megváltozik, ugyanúgy nyomja a vesét, a húgyhólyagot, tehát vizelési ingert okoz. Komolyan? Igen. És ez férfiaknak miért van kitalálva, hogy én át tudjam érezni, hogy ne szóljak mindig pontosan a Patriciára, hogy mit csinálsz, hogy csinálsz, igen, nem értem, hanem megértsem, hogy milyen nehéz. A várandóságról természetesen azt mondja mindenki, hogy ez egy állapot, nem betegség. Igen, ezt mindenki tudja, de ezen az állapoton azért egy anyukának keresztül kell menni, és ebben segítségére kell lenni akár a párjának, akár pedig ugye az való életben például, amikor gyerekekre adjuk rá, akkor megmutatja azt, tehát a viselkedésüket egy kicsit befolyásolni tudja, hogy segítsenek az édesanyjuknak, vagy majd az eljövendő párjuknak. Volt olyan, amikor azt mondta egy kisgyerek, hogy hát ezentúl én átadom a kismamának a helyet a buszon. Aha, mert érezte, hogy ez milyen, ezt azért cipelni, nem egy egyszerű dolog. Igen. És így megváltozik a viselkedése. Van nálam ez a baba, és hát azért neki is van súlya, ugye? Igen. Hát 3,5 kiló körülbelül, mint egy igazi csecsemő, 52 centi, és úgy is viselkedik. Tehát, hogy most be lenne programozva, akkor teljesen ugyanazokat a feladatokat kellene ellátni vele, mint egy igazi csecsemővel. Szól, ha éhes... Sír. Semmi más nem és hogyha elég neki nevet, és 15 anyukának monitorozták a gyerekével együtt, tehát nem egyformán csinálja a programot, tehát volt olyan baba, aki mondjuk eszik egy fél óráig, a másik azt akarja, hogy fél óráig ringassák, vagy éppen hasfájósabb, tehát és ez alapján áll össze a program, véletlenszerűen így, és oda tudjuk adni a gyerekeknek. Meg tudjuk mutatni, vagy tud most például sírni, vagy az egy bonyolultabb? Hát ahhoz be kell programozni. Tehát még az is például arról van a tanfolyamon szó, egyszer beszéltünk erről, hogy ez a sírás, hogy például mennyire rossz, hogy amikor ugye rázzák a babát. Így van, hát azt is érzékeli, hogyha megráznák, sőt volt olyan, hogy látbántalmazás véget program alatt nekünk baba. Tehát amikor nem biztos, hogy az anyuka, hanem a családba bárki bántalmazza. Végülis a program során a frusztrációkezelést megtanítjuk a fiatalokkal, vagy aki eljön, hogy mikor már nagyon ideges, és hagyd már abba, és ne sírjál, olyankor rázzák meg általában a gyermeket, és hát milyen komoly sérüléseket okozhatnak. Igen, ott volt egy téma nálunk már, erről beszélgettünk. Egy kis megrázás véget, és megvakulhat. Ez Amerikából jön ez az egész? Így van. Igen,
mert aztán ezek tök amerikaiak, hogy az amerikaiak kitalálják, hogy a férfiakon legyen egy ilyen, de egyébként van értelme. Tehát én is röhögök rajta, meg minden, meg vicces, meg hogy de nézünk ki. De nem gondoltad volna, hogy ez ennyire nehéz egyébként? Hát azt nem gondoltam volna, hogy ezt fel fogom ma venni, az egy dolog, de nem gondoltam volna, igen, tehát hogy ez ennyire. Amikor mondjuk a terhes profil rajta van a férfiakon, akkor egy pár gyakorlat, alapvető egy cipőbekötés, egy ruhafelvétel, valami leesik a földre, hogy veszem föl. Nem, tök jogos, amit az előbb mondtál, hogy igen, az empátia fejlesztése, amire amúgy is nagyon nagy szükségünk van. Ma is, meg mindig is, de talán ma még jobban, mivel hogy néha azt veszem észre, hogy ez eltűnőben van, vagy nem igazából értjük meg a másikat, és milyen alapvető dolog, hogy tényleg a gyermekvárásnál, amikor a férfiat mondjuk is, hogy hogyan is érthetném meg a nőt, hát tök más. Ezzel mégis megtudjuk, tehát van értelme. Igen, és az apa szerepe is, hogy bevonni az apát is például egy gyermekvárásba, és sok minden megtanítani. Igen, mert ezt is el szoktuk felejteni, mindig azt, hogy a férfiak ezzel nem foglalkoznak, de azért nagyon sokszor azt látom, hogy a nők is hogy azt gondolják, hogy ez csak az ő ügyük. Igen. Most mit mondjam el, most nem nyúzom velem, miközben meg, hogyha feldobnánk azt, hogy mi lenne, ha eljönnél velem egy ilyen tanfolyamra, vagy egy kicsit, akkor lehet, hogy kedvet kapna a férfi. Ez kettejüké, tehát ez nem csak a nőnek a szerepe, hanem itt az apának is. De ez a tanfolyam is most megfordítom, inkább a férfiaké ez a tanfolyam? Nem, mindenki. A női is, mert mikor a drogalkoholról beszélünk, hogy a várandóság alatt, és drog alatt szociális drogokat éltünk, nikotin, koffein, akkor gyógyszerek, gyógyhatású készítmények, akkor azért az nagyon fontos, hogy az apa is tudja, és az anya is tudja, hogy mit szabad, mit nem szabad. És nagyon sokszor a férfi lesz a visszatartó erő, aki azt mondja majd a párjának, hogy ne csináld. Mert még sokszor a nők hajlamosabbak sajnos arra, hogy könnyedében mondják azt, hogy az nem. Mi van a kezében? Igen, ezt ID-nak hívjuk. Ezt kapja meg, aki elviszi a csecsemőszimulátort egy 3 napra a csuklójára, ebbe fürödhet, mindent csinál, és mikor a baba elkezd sírni, akkor hozzáérintjük, és mindent rögzít. Tehát, hogy én mikor gondoztam, jól gondoztam-e, és ezt egy riport formájában le tudjuk hívni, hogy milyen volt a gondozás, tehát milyen volt a fejtartás, etetést vagy büfisztetést, ringatást hagytam neki, de még a fektetési pozíciót is nézi, mert hogy hanyat, vagy hasonlót teszem le a babát. És ezzel a kis eszközzel biztosítjuk azt, hogy valóban csak ő gondoskodjon erről a gyermekről, tehát ez roncsolás nélkül nem szedhető le ez a karszalag, és mi vágjuk le a tanfolyam végén. Kik jelentkeznek egy ilyen tanfolyam? Ez kiknek szól? Inkább a fiataloknak? Vagy tehát inkább tehát iskolákban nagyon javallott ennek a programnak a megtartás, ugye 13-tól 16 éves korig körülbelül, illetve fiatal felnőttek, tehát 20 év felettiek, akik már azt mondom, hogy eljutottak arra a szintre, hogy esetleg gyermeket vállalnának, és hát ezzel valamilyen szinten ki lehet próbálni, hogy milyen is az, tehát egyfajta, de megmutatja nekik, hogy ők már alkalmasak arra, hogy gyermeket vállaljanak. Ez mennyi ideig tart ez a tanfolyam? Tehát, hogyha bejelentkezek hozzátok, akkor ez 4-5 óra maga az elméleti rész, és utána 2 vagy 3 nap amikor hazaviszi a babát. Gyakorlati. Igen. Tehát ennyi a tanfolyam. Az otthonában. Mik a tapasztalataik, hogy evidenciákra rákérdeznek, amiről azt gondolnák, hogy hát ezt mondjuk egy fiatal nőnek, hát ezt muszáj rákérdezni, mert nagyon sok esetben nem tudják. De zavar van a fejedben, vagy rossz információ, vagy nincs semmi információ arról? Van információ, csak épp nem tökéletes. Tehát amikor például egy tininél, amikor a tini terhesség visszaszorítása, vagy az abortusz megelőzésre csináljuk ezt a programot. Egy tini azt hiszi, hogy jaj, aranyos kisbaba is kész. De amikor megkapja 3 napra, és csak ő gondozhatja, nincs olyan, hogy lepasszolom az anyának, mert az ID ott van a kezén. Tehát olyankor látja azt, hogy napi 24 órás elfoglaltságot tesz ki egy baba, ami azt jelenti, hogy igen, kell gyerek, de hogyha az életcélom megvalósul. Tehát elvégeztem, befejeztem az iskolán, akkor kell a baba. Nem merententő ez egyébként, mint egy fiatal tininek? Nem, ez nem. Egyáltalán nem. Sőt, nagyon szeretik. Tehát úgy jönnek vissza, hogy valóban, ahogy sugalljuk is nekik, hogy jó a család. Egy gyerek az kiegészíti az életemet, tökéletessé teszi, de a megfelelő időben. Igen, csak hogy azon gondolkodom, hogy ez a baba mit tud visszaadni? Vagy az a visszaigazolás, hogy 3 nap múlva látszik, hogy én ezt jól
csinálta? Így van, tehát minden, tehát az összes gondoskodási, amire szüksége van a babának, tehát etetés, büfisztetés, pelenkázás, ringatás, fejtartásra figyelni, tehát az összes ilyet megkapjuk percre pontosan, hogyha el lett mulasztva valami, hogyha rosszul lett csinálva valami. Tehát és utána kielemezzük velük. Így van, tehát nagyon amikor hasznos. Visszahozzák a csecsemőszimulátort a résztvevők, akkor van egy ilyen 1 órás körbe. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük is. Visszaadom a babát. Köszönjük szépen.